that if you have an ideology, one should be able to live that, one should practice that. That should be one's lifestyle. Ha valakinek van egy ideológiája, akkor kell tudnia ezt szerint élni, vagyis hogy ez egy életstílust is kell, hogy jelentsen. So that means philosophy has to deal with every aspect of the life. Tehát a filozófiának az élet minden aspektusával foglalkoznia kell. And every aspect of culture needs to have some reason behind it, not just some sentiment. És a kultúra minden aspektusa mögött kell, hogy legyen valamilyen érvelés, nem csak egy érzelem. So, Mahabharata is one of these literatures in which all the philosophy and all the culture is discussed in the same place at the same time. A Mahábhárata egy olyan irodalom, amely filozófiáról és kultúráról is szól egyben, egy időben, egy kötetben. So many aspects that are there. Sok aspektusról van szó. Those are all one can bring out either. És bármelyiket lehet hangsúlyozni. It's just a matter of how much one is aware. A kérdés csak az, hogy mennyire vagyunk tudatosak ezekről. So here we'll try to bring out something as we are aware. Úgyhogy most meg fogom próbálni egy kicsit beszélni a különböző aspektusokról, hogy mi vagyunk tudatosak róluk. As Sukadeva Swami describes that birds fly at different heights. Sukadeva Swami mondja, hogy a madarak különböző magasságokban repülnek. So according to one's understanding, then one speaks. Így az ember a saját megértése szerint tud beszélni. Okay, so now here we're on chapter 27. Most a 27. fejezetben tartunk. This continuing from previous years' discussions. Korábbi évek előadásainak a folytatásán. So that would mean, in theory, at some point we started in chapter 1. Ami azt jelenti, hogy elméletileg valamikor az első fejezetnél kezdtük. Like that. I think it was definitely after Napoleon. Biztos, hogy Napóleon után. But we're not sure, you know, if it was before the Great War or sometimes. De nem biztos, sem vagyunk biztosak benne, hogy a nagy háború után volt-e már, de valamikor elkezdtük. Okay, chapter 27. Bhima meets Hanuman. 27. fejezet, Bhima találkozik Hanumánnal. The Pandavas remained in Badarik ashram for 6 days and nights. A pándavák 6 napot és 6 éjszakát töltöttek Badarik ashramában. On the 7th day, a wind blew up from the northeast. A 7. napon északkeleti szél támadt, carrying a single celestial lotus. és egy mennyei lótuszt sodort, The flower fell at Draupadi's feet. Draupadi lábai elé. The princess looked in wonder at the golden 1000-petaled lotus flower. A hercegnő csodálkozva nézegette az 1000 színű, aranyszínű virágot. Its fragrance delighted her mind, and she was charmed by its beauty. Illata elvarázsolta, szépsége rabulájtette. She had never seen anything like it, and she showed it to Bhima. Még soha nem látott ilyet, és megmutatta Bhímának. Just behold this flower, O mighty armed one. Ó, erőskorú, nézd csak ezt a virágot. Have you ever seen anything so wonderful? Láttál már ilyen gyönyörűséget? It gladdens my heart, and I desire to give it to Yudhishthira. Ha csak ránézek, felvidul a szívem, azt hiszem Yudhishtirának adom. Please discover where it came from, Kérlek, derítsd ki, honnan került ide, and bringing others so that we may take them back to our hermitage in Kamyaka. és hoznál még belőle, milyen szépen mutat majd Kamyakai remetepunyhóban. Because they had been asked to stay for some time at Badarik ashram, which is very high up into the Himalayas. Megkértük őket, hogy egy időre maradjanak Badarik ashramban, ami nagyon magasan van a Himalájákban. So this element of delighting the mind is important. Lényeges, hogy valami örömet okoz az elmének. Because it's actually the mind that we're dealing with. De igazából az elménkkel van dolgunk. If the mind is pleased, if the mind is happy, then we're happy. Ha az elme elégedett, ha az elme boldog, akkor mi is boldogok vagyunk. We basically thrown our lot in with the mind. Igazából az elmén függ minden. So here that there's some inspiration in that, then this is something very good.
Az, hogy itt most van ebben valami inspiráció, az azt jelenti, hogy egy nagyon jó dolog. Because the Pandavas in a situation where they're, tend to be a bit sober. Pándavák olyan helyzetben vannak, hogy józanok. Arjuna is away, they're constantly moving. Arjuna elment, állandóan vándorolnak. Right, so for a princess, then this would be very difficult. Egy hercegnő számára ez egy nagyon nehéz helyzet. Right? Means a girl likes something that's stable, something steady. A lányok a stabil dolgokat, a szilárd dolgokat szeretik. At the same time, you should have variety. Ugyanakkor fontos számukra a változatosság. So here, in this case, variety is there, but no stableness. Itt van a változatosság, de nincs stabilitás. Right. So then, if there's something there that will distract her mind, then that's considered good. Azért, ha valami lefoglalja az elmét, vagy eltereli a figyelmét erről, az egy jó dolog. Right. So then she wants to do something for Yudhishthira. Szeretne valamit csinálni Yudhishthirnek. Right. And then also something for the ashram to decorate, make things nice. És ugyanakkor az ásamának is fel akarja díszíteni, szépé akarja tenni. Draupadi looked at Bhima with her dark eyes, which were covered with long curling lashes. A hosszú íven szempillájú fekete szemű Draupadi kérlelően Bhima szemébe nézett. Feeling her gaze upon him, Bhima felt commanded. Aki kapva kapott az alkalmon. He was overjoyed with the opportunity to do something for her pleasure. Örült neki, hogy végre tehet érte valamit. She had suffered so much over the past years. Szegény hercegnőnek annyi szenvedést kellett elviselni az elmúlt években. So here we're talking about now a married couple. Itt egy házas párról van szó. So this element, he felt overjoyed at an opportunity to do something for her. És itt azt látjuk, hogy nagy boldogságot érzett Bhima, hogy lehetősége van valamit tenni a feleségért. We generally only think of this, in the stage of romance. Általában erre csak a szerelem pillanataiban gondolunk. And that once a couple is settled into their married environment, then they will, get down to their various duties, their various activities, and be distracted by that. És miután a pár megházasodik, akkor így végzik a mindennapos kötelességeiket, és ebben áll az életük. And then things become very, regular, and you could say basically ordinary. És a dolgok ilyen megszokottá válnak, úgy is mondhatnánk, hogy közönségesek lesznek. But here, they've been married at this point, they'll have been married for quite a long time. Itt, ahol most tartunk, már nagyon hosszú ideje házasok. I'm not sure, maybe 10, 15 years. Talán 10-15 éve. Right. So, this would, now in a normal, normal situation, seem strange. Normális helyzetben ez furcsának tűnhet. Strange only because it's not common. Furcsának amiatt, hogy nem szokványos. But the Vedic concept is that if within the marriage one is always working for the other's benefit, then it always keeps things alive, keeps things fresh. De a védikus felfogásban, hogyha a két fél állandóan a másik érdekében cselekszik, akkor a kapcsolat mindig friss marad. So this is not direction. This is only direction. So, yeah. Because I just was in another place, one person was saying, no, you come here because it doesn't have to be like this. You get used to the various microphones. So here the element, which is actually, this is a key to a very major secret in the masculine feminine principle. Ez egy kulcs a férfi-női elvelejlő titokhoz. That if the man is always sensitive to the moods and needs of the woman, then the element of closeness
and variety will always remain alive. Hogyha a férfi mindig érzékeny a nő szükségleteire és hangulataira, akkor a közelség érzete az mindig élő lesz. We tend to think that if we create a situation itself will do the work. Néha azt gondoljuk, hogy ha létrehozunk egy körülményt, akkor ez a körülmény már önmagában eredményt fog hozni. We have a nice house now, everything will be perfect. Most már van egy szép házunk, most már minden tökéletes lesz. No, the house is an environment in which you can make things perfect. De nem, a ház az egy környezet, amiben mindent tökéletessé lehet tenni. The house itself doesn't do anything. A ház önmagában nem csinál semmit. It sits there. Ott csak van. Right? So the mistake is we've organized things. Okay, money's in the bank, we have a house, we have a car, children are there, furnitures, social, interaction. So therefore now the work's done. Az a hibánk, hogy azt gondoljuk, hogy ha már van pénz a bankszámlánkon, van házunk, van benne bútor, vannak gyerekeink, akkor már mindent megszerveztünk, minden rendben van. So we've made the endeavor in facilities, and now we have them. Tehát a körülmények szempontjából megtettük az erőfeszítést, és most már megvannak ezek a körülmények. Right? So it's by work put in, how much work is put in, so that much facility we have. Amennyi munkát belefektettünk, annyi körülmény áll a rendelkezésünkre. But now on the emotional platform, it's what work you put in is what one will get back. De az érzelmi szinten is így van, hogy amennyit befektetsz, amennyi munkát befektetsz, annyi eredményt fogsz kapni. It's not like, well, we have the house, now that's it. I never have to clean, don't have to vacuum, don't have to pay the mortgage, because we have the house, it's done. Nem arról van szó, hogy megvan a ház, nem kell tisztítani, nem kell törlesztést fizetni, nem kell porszívózni, minden rendben. No, you don't take care, then it doesn't work. Nem, ha nem vigyázol rá, akkor nem működik. Right? It falls apart, becomes unlivable. És nem lehet benne élni. Right? Or the insurance company comes and takes it away. Vagy jön a biztosító cég és elkobozza. Right? So it's the same with emotions. Ugyanígy van ez az érzelmekkel. One doesn't work, one doesn't get the results. Ha az ember nem dolgozik rajtuk, akkor nem lesznek eredmények. So if one gives up on creating facilities, there'll be no more facilities. Tehát ha valaki abba hagyja azt, hogy erőfeszítést legyen azért, hogy körülmények legyenek, akkor nem lesznek körülmények. Right? So in the same way as if one gives up on the emotional platform, there'll be no more emotional development. Ugyanígy, hogyha az ember nem tesz az érzelmi dolgokért, akkor nem lesz több érzelmi eredmény. So we see here is that as soon as he sees the opportunity to do something special for her, he takes it. Tehát látjuk, hogy amint lehetősége van arra, hogy valami különleges dolgot tegyen érte, akkor él ezzel a lehetőséggel. It's subtle. Ez egy finom szintű dolog. One may say, well, you only have to say. Mondhatná azt az ember, hogy hát csak mondanod kell. But one shouldn't have to just say. De nem kellene csak mondani. It should be understood. Meg kellene érteni. Right? She's made the comment how nice it would be to get these loads. Tett egy megjegyzés, hogy milyen jó lenne megkapni ezeket a lótuszvirágokat. She didn't say go get them. Nem mondta, hogy menj és hozz. He has to figure that out. Ezt neki kell gondolnia. Right? So men pride themselves in being intelligent and practical. A férfiak büszkék rá, hogy intelligensek és gyakorlatiasak. So here we see an example where Bhima is using that intelligence to figure out what is the mind and mood and desire of his wife. És itt látjuk, hogy Bhima az intelligenciáját arra használja, hogy megértse, hogy mi a feleségének a hangulata. So he's taking. És él vele. He'll do something. Tesz valamit. The gentle princess was not suited to forest life, and she still felt the agony of the insults she suffered in Hastinapur. Now she suffered even more due to Arjuna's absence. He had always been her favorite amongst the Pandavas. Bhima said, "It will be done, O blessed lady. You will see me return with an armful of these golden flowers." Nem mindenki találták ki ezt a remetlen életet, annyi szent. Draupadi szívében továbbra is elevensebbként sajog Hasztináp urai megaláztatása, Arjuna távolléte pedig, aki az 5 pándava közül a legközelebb áll hozzá, csak fokozza gyötrelmeit. Úgy lesz, ó áldott hölgy, felelte Bhima.
Már is indulok, és ígérem, nem térek vissza üres kézzel. So here we see is that also he is saying about how it will be done, and he will return with the flowers. És aztán itt látjuk, hogy teszi ezt meg, és hogy jön vissza a virágokkal. So even though the exchange was subtle, Annak ellenére, hogy a kapcsolat közöttük finom szinten zajlott, the point is the emotional platform is generated from the environment. a lényeg az, hogy az érzelmi szintet azt a környezet hozza létre. The environment is observable. A környezet megfigyelhető. That means it's something that one can mechanically deal with. Ami azt jelenti, hogy egy olyan dolog, amivel tudunk mechanikusan kapcsolatban állni. But having obtained something by the mechanics of operating the material environment, De hogyha elértünk valamit azáltal, hogy az anyagi környezetet mechanikusan működtetjük, then one can experience a particular emotional result that will be gained in that environment. akkor meg tudunk tapasztalni olyan érzelmi eredményt, ami elérhető ebben a környezetben. Right? So if we're looking at the continuity of emotion, we have to see the continuity of what we've generated. Tehát, hogyha az érzelem folytonosságát akarjuk, akkor látnunk kell annak a folytonosságát, ahogy előidézzük azt. Right? So much of it means, of course, something physical gets some physical response. Egy fizikai dolognak fizikai a következménye. Something emotional gets an emotional response. Egy érzelmi dolognak érzelmi a következménye. But at the same time as the two are interactive. De ugyanakkor ezek interaktívak. So she said something direct, he understands the subtlety. Rampani közvetlenül mond valamit, Bhima pedig megérti a finom mögöttes. Now he says something direct, and so now she'll appreciate the subtlety. Most Bhima mond valami közvetlenül, és Rampani megérti a mögöttes. So we see this element of that. If we want something on the emotional platform, we can't demand something on another platform. We have to know actually what generates. Tehát, hogyha az érzelmi szinten akarunk valamit, akkor nem lehet, hogy egy másik szinten követeljük, azt látnunk kell, hogy mi az, ami előidézi. Right? One has to understand. You want someone else to be nice, that's a mood. Meg kell értenünk, hogy ha azt akarjuk, hogy valaki kedves legyen hozzánk, az egy hangulat. But you have to do something that will generate the niceness. De tennünk kell valamit, hogy ezt a kedvességet előidézzük. Right? If they've generated the niceness, then you have to do something that generates the reciprocation, which means also, again, something external. És hogy csinálunk valamit, ami előidézi ezt, akkor kell megint csinálnunk valamit, amivel viszonyozni tudjuk azt, amit külsőleges dolog lesz. So these are subtle elements that one has to understand is that in action and reaction. Ezek finom szintű részletek, amiket meg kell értenünk a tettek és visszahatások közben. So we'll just take it, it's just a story. Azt gondolhatjuk, hogy hát ez itt csak egy történet. But there's all these elements behind it. De látjuk, hogy milyen sok részlet rejlik ebben a történetben. Bhima faced the wind and began to climb the mountain. Tacolva a szembefújó széllel, Bhima fürkén kapaszkodott felfelé a hegyen. He traveled swiftly, resembling a furious elephant crashing through the forest. Úgy tört előre, akár az elefánt az erdőben. All creatures fled away in fear as he raced ahead, thinking only of Draupadi. A környék állatai hanyat homlok futottak előle. Szem előtt csak a cél lebegett, hogy örömet szerezzen Draupadinak. So it's not mechanical, he's doing it the idea that his wife will be pleased. Tehát nem egy mechanikus dolog, amit csinál, hanem azért csinálja, hogy a feleségének örömet okozzon. Otherwise, a mechanical endeavor will also get a mechanical response. Amúgy egy mechanikus erőfeszítés mechanikus viszonzást fog kiváltani. The region through which Bhima passed became increasingly beautiful. A hegycsúcsot pedig közeledve egyre lenyűgözőbb látványt tárolt a szem elé. Not only were the trees in full bloom, but the rocks were black stone inlaid with gems. Itt már nem csak virágzó fákat látott, a sziklák feketék voltak, s drága kövekkel voltak kirakva. It seemed to Bhima as if the goddess Earth had raised her arm, adorned with sparkling ornaments in the form of this mountain. Úgy érezte, mintha a földistennő emelte volna fel csillogó ékszerekkel ékesített karját a hegy formájában. As if one is actually personal in one's outlook, then one can apply this. One will appreciate the personal aspect in others. Hogyha valaki személyes módon próbál látni dolgokat, akkor tudja a személyességet észrevenni másokban. Bhima felt a cool breeze fanning his body, and his energy increased.
Bhima izmos testét rűsítő szellő simogatta, s érezte, hogy megsokszorozódik az ereje. On all sides he saw numerous Gandharvas and Siddhas sporting on the mountain slopes with their consorts. A hegyi rejtőkön mindenütt gandharvák és apszarák játszadoztak hitveseikkel. The beautiful celestial maidens turning their heads sideways to look at the Pandava as they rushed past. És szépséges égi hajadonok pillantása követte fürge lépteit, ahol csak elhaladt. Because the head sideways means is hela, means that there's kind of a relaxed, almost pleasantly critical attitude. Ez az oldalra pillantás, ez egy kellemesen kritikus attitűd. Means if you look straight, then it's very focused, more formal. Hogyha az ember előre néz, egy nagyon összpontosított, formális dolog. But if the head is kind of slightly moved to the side, it's kind of like, what's this? What's going on? So there's an interest. At the same time, there's one is not dealing in a formal way. Hogyha az embernek így félre van döntve a feje, akkor ez azt fejezi ki, hogy nem ilyen formálisan gondolkodik. Right, so interesting, he's just rushing by. Érdekes, hogy Bhima csak ott elhalad. Breaking things as he goes. Összetör dolgokat, ahogy lép. Same time, he's very big and very powerful. Ugyanakkor nagyon hatalmas. Right? He's human, there of a higher nature. Ő ember, ő pedig magasabb természetűek. So you get this natural combination of that being, impressed by what's there, but at the same time there's the element to be able to be critical about something. És így természetes, hogy ott van ez az elképzelés, hogy érdekes, amit látok, de egy kicsit kritikus is vagyok vele szemben. And this criticalness is an element where that means there can be more interaction if one deals properly. És ez a kritikusság azt foglalja magába, hogy lehet megfelelő viszonzás két személy között, hogyha az ember megfelelően bánik valakivel. Bhima scoured the mountainside as he ran, looking everywhere for the lotuses, but he did not find the flowers. Ahogy rohant, végigpásztázta tekintetével az egész hegyoldalt, de a lótuszokat sehol sem találta. He continued higher into the mountain, roaring with exultation at his own strength and power. Még magasabbra kapaszkodott, hogy fentebb is körülnézzen, és saját erejétől megmámorosodva hatalmasakat bömbölt. Hearing the tremendous noise, animals at a distance became afraid. A mendődésszerű hangokra még a távolban lapuló állatok is rémülten rezzentek össze. The mountain tigers left their dens and ran about. A tigrisek elmenekültek rejtek helyékről, és futottak, amerre láttak. If the tiger and lion are in their dens, then that means they feel safe. Amikor a tigrisek a rejtek helyükön vannak, akkor biztonságban érzik And magukat. as far as they know, they're the biggest thing around. És ők úgy tudják magukról, hogy ők a legnagyobbak. And even if there's an elephant, how long is its nose that can stick it inside the cave to bother them? És még hogyha jön is egy elefánt, mennyi ideig tudja az ormányát bedugni az ő rejtek helyükre, hogy zavarják őt. But Bhima is making such a noise that even the tigers are getting scared. De Bhima olyan nagy hangzavart kelt, hogy még a tigrisek is megijednek. Some of them tried to attack Bhima, but he slapped them aside as he ran. He lifted elephants and tossed them at other elephants, clearing his path. Volt, amelyik megpróbálta megtámadni, de Bhima csak futott, s félrecsapta tenyerével a fenelhadat, akár egy apró állatot. Az útjába kerülő elefántokat pedig egyszerűen felkapta és ráhajította a többire. Bhima then came to a plantain forest. Hamarosan egy banánerdőbe ért. He entered it with force and broke some of the tall trees by hitting against them with his arms and thighs. Üres léptekkel utat tört magának, karjával és szomjával leterolva a fákat. He was still shouting, and his roars now mixed with the terrified cries of the forest animals. Még mindig ordított, bömbölése egybevegyült a rémült erdei állatok bőgésével. The tumult he created carried for miles. A hangorkán mérföldekre elhaladszott. Did you have miles there? Or kilometers? Miles, really? Yeah, but here you're thinking kilometers. Unless they had tables.
Suddenly Bhima noticed aquatic birds rising into the air not far off. Bhima ekkor észrevette, hogy a radnál már a vízimadarak repülnek fel a közelben. Frightened by the noise, realizing there must be water nearby, and that lotuses grow on water, he made his way towards the birds. A nyomukba előtt gondolva, hogy ahol vízimadár van, ott víz is van, ahol pedig víz van, ott lótusznak is lennie kell. Right. See, anuman or inference means you're taking something known and connecting it to something unknown. Az anumána vagy a következtetés azt jelenti, hogy fogsz egy ismert dolgot, és ezt összekapcsolod egy ismeretlen. You reveal the unknown by what you can see. Az ismeretlen azáltal érted meg, amit ismersz, vagy amit látsz, vagy fel tudsz fogni. Right, because here, so we have three things. We have birds, water, and lotuses. Tehát itt három dolog van: vízimadarak, víz és lótuszok. Right, so lotuses grow in water. A lótuszok a vízen nőnek. Water birds stay by water. Vízimadarak a víz közelében élnek. So you can't see the water or the lotuses, but he sees the water birds. Lehet, hogy valaki nem látja a vizet vagy a lótuszokat, de látja a vízimadarakat. So they're not just flying by information; they're getting scared by the sound he's making. És nem csak, hogy ott röpködnek, és ez üzen valamit, hanem az a hang, amit kelt, attól repülnek el. So then they're flying up, so he can understand that that's where water is, so that's where the lotus is. És mivel felfelé repülnek, akkor Bhima arra következtet, hogy alattuk van a víz, és ahol a víz van, ott kell, hogy legyenek a lótuszok. Soon he saw a delightful lake. Hamarosan meglátta a vizet. The Pandava went down to the water, which was adorned by innumerable lotuses and lilies. Csak hamar egy gyönyörű tó partján találta magát, amely tel is tele volt lótuszokkal és liliomokkal. He dived in and swam about like a maddened elephant. Habozás nélkül a vízbe vetette magát, és mint egy felrajzott elefánt célba vette a virágokat. Refreshed and enlightened, he rose from the water and let out a terrible blast from his conch shell. Gyorsan összegyűjtött egy csókolra valót, aztán kiúszott a vízből. Examining the lotuses, however, he realized that they were not the same one Draupadi desired. A fürdésről új erőre kapva és a sikertől megmárosodva kagylókürtjébe fújt, amikor azonban tüzetesebben is szemügyre vette a lótuszokat, csalódottan látta, hogy Draupadi nem ilyeneket mutatott neki. He set off up the mountain again, following a path leading from the lake. Ismét útra kelt, ezúttal azon az ösvényen, amely a tótól vezetett felfelé. So you see, Bhima didn't make the mistake of thinking, well, it is a lake and it is lotuses, so that's good enough. Tehát Bhima nem követte el azt a hibát, hogy hát ez egy tó, és lótuszok vannak benne, jó lesz ez. I've worked hard enough, she should be happy with it. Most már eleget dolgoztam, ezért örüljön neki. Right, so he sees that he needs to continue his efforts. Nem látta, hogy további erőfeszítéseket kell tennie. He heard a loud noise just ahead of him. Hirtelen hatalmas puffanásokat hallott a közelből. The sound echoed all around the mountain and made Bhima's hair stand on end. Olyan hangosak voltak, hogy az egész hegy visszhangozta őket, és még Bhima haja is égnek állt. Right. So now he's running through the mountain, knocking down trees with his arms and his thighs, and roaring that it's scaring everything that's around. But now he's just heard a sound that even he thinks is something to worry about. Tehát ott van ez a hatalmas Bhima, aki szalad át a hegyeken, és a karjaival és a combjaival mindent összetör, és olyan hangot kelt, amitől minden megijed, de most ő hall egy olyan hangot, amiről azt gondolja, hogy ijesztő. He ran forward to see what could have made such a sound. Odafutott, hogy megnézze, mi csaphatott ekkora zajt. Most others would have run the other way, but he ran forward. Mások valószínűleg a másik irányba szaladtak volna, de ő az zaj felé szaladt. Because he's powerful, so he can do that. Mivel hatalmas, ezért ezt megteheti. He ran forward, and he found a huge monkey lying across the path, lashing the ground with his long tail and making the earth tremble. Egy öres termetű majmot pillantott meg, aki az út kellős közepén feküdt, és hosszú falkával akkorákat csapott a földre, hogy ez beleremegett. Right, so there's huge monkeys lying down on the path. Ott fekszik egy hatalmas majom az úton. And just with his tail, he's hitting the ground. És ő így a farkával üti a földet. And that's making the sound. És ennek van ilyen hangja. So one can imagine if the monkey himself made sound, how much it would be. Képzelhetjük, hogy ha maga a majom hallatná a hangját, az milyen lenne.
The monkey was effulgent and resembled a blazing hill of copper. A majom egész teste ragyogott, s olyan volt, mint egy vakító részhegy. He had broad shoulders and a slender waist. Arccal teli volt fényében tündökölt, s vastag szája mögül elővillantak éles, gyöngyfehér fogai. His face shone like the full moon. Oh. Yeah, that's why I was surprised in the beginning that as I was doing it, it was going that way, because most things it comes out different words. His face shone like the full moon, and behind his thin lips, Bhima could see sharp, pearl white teeth. De arccal teli volt fényében tündökölt, s vastag szája mögül elővillantak éles, gyöngyfehér fogai. Seeing him obstructing his path like a hill, Bhima roared at him. Bhima hatalmas ordítással jelezte, hogy a majom az útjában áll. The monkey, however, did not seem impressed. Az azonban rá se hederített. He slowly opened his reddish eyes and looked lazily at Bhima. Lassan kinyitotta vöröses szemét, és álmosan Bhimára nézett. So you can understand is also he's just laying there, it's just nothing to do, so he's hitting his tail on the ground. It's not like there's some anxiety or something like that. It's just lazy. Látjuk, hogy a majom csak ott heverészik, és hát nincs semmi dolga, csak ott a farkával ütögeti a földet, egyszerűen csak így lustálkodik. Why have you awakened me? I am ill and deserve your kindness. Minek kellett felébresztened, kérdezte. Beteg vagyok, ennél több kedvességet érdemlek. Indeed, as a human, you should know the codes of religion and show kindness to all lower creatures. Te ember vagy, igazán tudhatnál a szentírásokból, hogy az ember könyörületességgel tartozik a nálánál alacsonyabb rendű teremtmények iránt. Oh hero, it seems you do not know the virtue because you come here forcefully, destroying animals on your way. Ó, nagy hős, szemlátomás távol áll tőled az erény, különben nem toltad volna le az erdőt, elpusztítva minden állatot, mely az utatba került. So humans supposed to deal nicely with all the living entities, be considerate. Az embereknek szépen kell bánniuk minden élőlénnyel, figyelniük kell. Right? We're here trying to live our lifestyle, they're trying to live theirs. Mi próbáljuk élni a saját életstílusunkat, ők is próbálják élni a sajátjukat. They're not worried what we take as long as we leave them what they use. Ők nem bánják, hogyha mi elvesszük azt, amit akarunk, hogyha mi is hagyjuk, hogy ők használják azt, amit ők akarnak használni. But we see that even though he is pointing out this fault in Bhima, he's still doing so respectfully. De látjuk, hogy annak ellenére, hogy Bhima hibájára mutat rá, még mindig tisztelettel teszi ezt. He's asking who he is, he's calling him a hero because he is powerful. Megkérdezi, hogy ki ő, és hát látja, hogy egy hős, mert hát hatalmas. We see that he's doing something special out of the ordinary. Látja, hogy valami különleges dolgot csinál, ami nem közönséges. Right? So he's dealing properly. Tehát megfelelően bánik vele. That's the element, is that one may appreciate or not appreciate another person for something, but what qualities they do have that are appreciable, that should be done. Akár értékelünk valakit, akár nem, lényeges, hogy ha vannak értékelendő tulajdonságai, akkor azokat becsüljük meg. Who are you? Where are you going? Do you not know that you cannot proceed further? Ki fia vagy? Mit keresel felé? Ugye tudod, hogy bárhová is tartasz, utóbb most véget ért. This path leads to heaven and men cannot access it. Ez az ösvény a mennyekbe visz. Only those who are successful in ascetic practices can go to the celestial regions. És ha csak nem érdemli ki szigorú lemondásaival, földi halandó nem teheti be oda a lábát. Therefore, give up your quest and turn back. Fordulj szépen vissza, és mondj le a tervedről. Or rest here a while first and partake of the sweet fruits and cool water. Vagy ha tetszik, pihenj meg itt egy kicsit, és csak azután indulj haza. O foremost of men, do not try to force your way past, and thus die for nothing. Itt vannak ezek az édes gyümölcsök, vegyél nyugodtan belőlük, vagy csillag is szomjad a patak hűs vizével, de arról ne is álmodj, hogy tovább mehetsz ezen az ösvényen. So here we have one very powerful personality, and they're appreciating the other, but they're also, giving the proper warning. Látjuk, hogy itt van egy hatalmas személy, aki egy másik hatalmas személlyel találkozik, de látjuk, hogy értékelik egymást. Point being made is that one can only obtain something that one has done the endeavor to
to get the results for. A lényeg az, hogy az ember csak azt kaphatja meg, amiért megtette azt az erőfeszítést, ami azt az eredményt hozza. When once a increase in wealth, there must be an endeavor within the economic field. Hogyha valaki azt akarja, hogy nagyobb legyen a vagyona, akkor erőfeszítést kell tennie a gazdasági téren. One wants an increase in social status, then there must be an endeavor in that area. Hogyha valaki magasabb társadalmi helyzetet akar, akkor erre kell erőfeszítést tennie. And if one wants to go to the celestial regions, then the endeavor must be made for that purpose. És ha valaki a mennyekbe akar eljutni, akkor az ehhez szükséges erőfeszítést kell megtennie. But in any case, he's saying, since you can't go there, you might as well sit and rest a while, and then you go. Úgyhogy azt mondja neki, hogy jó, hát hogyha nem tudsz oda eljutni, akkor akár le is üldögélhetsz egy kicsit itt, és aztán utána menj vissza. Intrigued, Bhima responded politely. Bhima csodálkozással, vegyes kíváncsisággal nézett a különös majoras, tisztelettudóan válaszolt. Right? He'll be intrigued because he's been exerting such energy and force recklessly. Bhima csodálkozott, mert olyan nagy erőfeszítést tett. And at the same time, he comes across a person who simply by them lashing their tail creates an impressive, sound. Nagyon hatalmas, de egy olyan személlyel találkozik, aki annyira hatalmas, hogy csupán a farkának a földhöz verésével egy rettenetes hangot tud létrehozni. And he's dealing in a very cultured way. És nagyon kultúráltan viselkedik. But he's saying some very strong points. De nagyon erősen fejezi ki magát. The Vedic concept is say whatever you like, just say it nicely. A védikus koncepció az, hogy bármit megmondhatsz, csak mondd szépen. Not that only nice things you say politely and hard, and then strong things you say harshly. Nem csak, hogy a jó vagy kedves dolgokat kell kedvesen mondani, és a rossz vagy szigorú dolgokat durván kell mondani. Nem erről van szó. The monkey here is showing that even something very pointed can still be said nicely. Itt a majom arra mutat rá, hogy még egy éles dolgot is lehet nagyon szépen mondani. So this is intriguing. Ez csodálatra méltó. Because you know that the person who said this himself must be very powerful. Otherwise, how would he speak in such a pleasant tone when you're dealing in such an area of strength and force? Tehát itt lehet tudni, hogy ez a hatalmas személy nagyon kultúrált, mert különben hogy tudná ilyen szép, kellemes módon mondani ezt a erőteljes kifejezést. Who are you, O respectable one? Why are you in the form of a monkey? I myself belong to the royal order. I am a descendant of Kuru and the son of King Pandu. And I was born in the lunar dynasty from the union of Kunti and Vayu. My name is Bhima. A hold nemzetség királyi sarja vagyok. Kuru leszármazottja, Pándu király fia, Kunti és Vayu rászából születtem, és Bhímának hívnak. And so as a king, here he's seeing that the other person is fit, he's educated, he's powerful. So then he will reveal his position. Királyként látja, hogy akivel szemben áll, az művelt és hatalmas, és ezért megfelelően fejezi ki magát, és elmondja, hogy mi az ő helyzete. So he's said he's the royal order, whose parentage is, and then who he is. Elmondja, hogy a királyi rendbe tartozik, hogy kik a szülei, és hogy ki ő. Now, interestingly, let me see in the reply. I am simply a monkey. I shall not allow you to pass. Turn back now. Do not meet with destruction. Nézzük meg ezt az érdekes választ. Én meg egy közönséges majom vagyok, aki nem enged tovább téged. Fordulj szépen vissza, ha kedves az életed. So now the mood slightly changed. Now, Bhima's rough, he was being very polite. Now, Bhima's become polite. Now he's being just very straightforward. Okay, you're all that, but I'm just a monkey and I'm not going to let you pass. Most itt megváltozik a hangulat. Ugye először Bhima az, aki durva, és a majom nagyon udvarias, aztán Bhima lett udvarias, és itt a majom lesz nyers, és azt mondja, hogy jó, hát nézd, te ez vagy, én meg egy közönséges majom vagyok, és nem engedlek tovább. One would think, that, okay, but if he's just a monkey, why does he care if he goes and walks past this road in the celestial regions? Hát azt lehetne gondolni, hogy ha itt csak egy majomról van szó, akkor mit foglalkozik egy majom azzal, hogy Bhima tovább megy a mennyekbe, vagy sem? Right? Unless he's from that region. Ha csak nem abban a régióból Or származik. that's his duty or something. Vagy ez a kötelessége. But in any case,
Minden esetre Bhima felt his anger rising. Who was this ape? Bhima érezte, hogy előtti a düh. Miféle szerzet ez? Oh monkey, I do not ask that you give me permission, nor am I interested to hear your thoughts about my destruction. Stand aside, do not experience grief at my hands. Ó, te majom, csak nem te mondod meg nekem, hogy tovább mehetek-e vagy sem, majd én eldöntöm, mi kedves nekem és mi nem. Félre az utamból, ne akart, hogy saját kezűleg vessek véget az életednek. Right, so now he's, so he's making his point is that I was just having pleasant talk. I mean, we weren't discussing what I was doing. Bhima azt gondolja, hogy én csak itt kellemesen beszélgettem veled, nem arról volt szó, hogy mit csinálok. The monkey, still speaking in a lazy voice, said, I am ill and cannot move. If you must pass me, then step over my body. A majom így folytatta, nem tudok arrébb menni, mondtam, hogy beteg vagyok. Ha mindenáron tovább akarsz haladni, át kell lépned a testemen. Right, so the monkey he's not worried now Bhima is upset, but he's still speaking. Okay, if you really must go, then you just step over. A majom nem aggódik azon, hogy Bhima feldühödött, csak még mindig ilyen álmosan mondja neki, hogy jó, hát hogyha nagyon akarsz menni, akkor át kell rajtam lépned. Right. The moment before he's saying, you know, I'm just a monkey, but I won't let you go this way. Előtte azt mondta, hogy én csak egy majom vagyok, de nem engedlek tovább. Right. Now he's going back to this, I'm just old and ill. Most visszatér ide, hogy hát én öreg vagyok és beteg. You know, so if you have to go, you just step over me. Úgyhogy ha menned kell, akkor csak lépj át rajtam. Right. So he's creating a whole mood here. Egy egész hangulatot hoz létre. Bhima shook his head. Bhima megcsóválta a fejét. How can I step over you when I know that the all-pervading supersoul, the Lord of all, resides in your heart, as he does in the hearts of every being? I cannot disregard it. És magában azt gondoltam, hogyan is léphetnék át rajta, amikor tudom, hogy a szívében, csak úgy, mint minden élőlény szívében, mindenek ura, a mindenható felső lélek lakozik. Nem lehetek ilyen tiszteletlen. Bhima looked closely at the monkey, and he thought of the great Hanuman, Lord Ram's devoted servant. Could this be him? Bhima közelebbről is szemügyre vette a majmot, és a nagy Hanumán jutott eszébe róla, az úr Ráma odaadó szolgája. Lehetséges volna, hogy ez itt Hanumán? But that monkey had lived in a long past age. Could he still be alive? Tehát Hanumán réges-régen élt egy távoli letűnt korban. That would mean he was now almost 1 million years old. Ha még ma is élne, közel 1 millió évesnek kellene lennie. No, it was impossible. Nem, ez lehetetlen. Bhima continued. Bhima folytatta. Had I not been aware of the supersoul, I would have leapt over you as well as the entire mountain, even as Hanuman leapt across the ocean. Ha nem tudnám, hogy a felső élet lakozik a szívedben, nem csak téged, de még ezt a hegyet is átugranám, ahogyan Hanumán ugrott át az óceánt. The monkey turned towards Bhima and opened his eyes wide. A majom Bhima felé fordult, és nagy szemeket merezte, azt kérdezte tőle. Who is this Hanuman who leapt over the ocean? Tell me if you can. Ki ez a Hanumán? Tényleg átugrotta az óceánt? So Bhima says, he was my brother, begotten by the wind god. Bhima azt mondja, hogy Hanumán a testvérem volt, őt is a szélisten nemzette. And endowed with intelligence and strength. Nagy értelemben és erővel állította meg. He was the best of monkeys. Ő volt a legjobb majom, And he is celebrated in the Ramayana. és dicsőségét a Rámájára énekelte meg. For the sake of Rama's wife, Sita, he leapt 100 yojanas over the sea to Lanka. Ráma hitveséért, a Lankára boskodó Szítáért átugrott 100 jódzsanát, átkelve a széles óceánon. So, 100 yojanas is 800 miles, so that would be 1200 kilometers. 100 jódzsana, az 800 mérföld, az 1200 kilométer. I am equal to him in strength and prowess, and am thus able to chastise you. De ne félj, én is vagyok olyan erős, mint ő, és ha nem hordod el magad onnan, Arise, O monkey, and give way, otherwise I shall send you to Yamaraj's abode. mindjárt Yamaraj birodalmában találod magad. The monkey remained calm. I have grown old and cannot move. Please move my tail and make your way past. Megöregedtem, nem megy már nekem a mozgás, válaszolta hidegérrel a majom. Ha tovább akarsz menni, húzd arrébb a farkamat. Bhima moved towards the monkey. Bhima közelebb lépett a majomhoz. This was surely not Hanuman,
for Hanuman's power was limitless. Nem, ez semmiképp sem lehet Hanuman, hiszen Hanumannak végtelen nagy az ereje. This monkey was simply some insolent and powerless being who deserved to be punished for obstructing his path and refusing to move. Ez csak egy pimasz fráter, aki még egy legyet sem tudna agyoncsapni, csupán azért, hogy bosszantsa, ide terpeszkedett az útjába és nem engedi tovább. Perhaps he was even a Rakshasa, assuming a disguise and waiting for a chance to attack. Aztán lehet, hogy nem is majom valójában, hanem egy majomtestbe bújt ráksasza, aki csak a pillanatot várja, hogy lecsapasson rá. Bhima decided to take him by the tail and whirl him around till he died. Végül úgy döntött, akárki is ez a valaki, megfogja a farkánál, és addig pörgeti körbe-körbe, amíg ki nem leheli a lelkét. The Pandava bent over and carelessly took hold of the monkey's tail with his left hand. Ráerősen lehajolt, bal kezével megmarkolta a majom farkát. To his surprise, he found he could not budge the tail. Ám legnagyobb döbbenetére meg sem bírta moccantani. He's careless, so he just figures this is not going to be any challenge. So he just carelessly is taking with his left hand and just grab it. Ráerősen hajolt le, azt gondolta, hogy ez nem lesz neki egy nagy kihívás, csak a bal kezével próbálta elmozdítani. But he couldn't move the tail. De nem tudta megmozdítani a farkat. So now, placing both hands firmly around the monkey's tail, Bhima pulled hard. Ekkor két kézzel próbálkozott, de úgyse járt több sikerrel. Teljes erejéből húzni kezdte. Still it could not be moved. De mind hiába. Bhima struggled with all his strength. Az erőlködéstől elvörösödött az arca, His face was contracted. kigúvottak a szemei, He was covered with perspiration and his eyes rolled. és patagokban ömlött róla az izzadság. Despite his efforts, however, Bhima could not shift it at all. De meg sem tudta mozdítani a majom farkát. The Pandava realized that this was not an ordinary monkey, or even a demon as he had supposed. A Pándava ekkor már tudta, hogy nem közönséges majommal vagy démonnal van dolga, ahogy addig feltételezte. Because an ordinary monkey, he would be able to, move his tail, and it was a Rakshasa also, because he's up to now already killed so many Rakshasas. Hogyha közönséges majomról lett volna szó, akkor könnyen odébb tudta volna tenni, és egy ráksaszával is el tudott volna bánni, mert eddigre már nagyon sok ráksaszát megölt. Bowing his head in shame, he stood before the creature with joined palms and said, "Forgive me my harsh words. Are you a Siddha, a Gandharva, or a god? I am curious. Who are you in the shape of a monkey? I seek your refuge and ask you in the mood of a disciple. If it is no secret, then be pleased to tell me." Csúfos kudarca elismerésének jegyéül szégyenkezve meghajtotta fejét, és összetett kézzel így szólt a majomhoz. Kérlek, bocsáss meg goromba beszédemért. Ki vagy valójában? Szitha, Gandharva, vagy valami félisten? Miféle teremtmény nyújt ebbe a majomtestbe? Ha nem titok, kérlek, áruld el nekem. A menedékedért esedezem, kérlek, tekints a tanítványodnak. So he's asking, in a submissive way, but point is that revealed, but unless of course it's a secret, but otherwise you kindly tell me. Alázatosan érdeklődik, és kéri, hogy ha csak nem titok, akkor mondja el neki, hogy ki. The monkey sat up. O chastiser of enemies, as you are curious, I shall tell you. Ó, ellenség fenyítője, ült fel a majom. Kíváncsi vagy rá, ezért felfedem előtted kirételet. Know me to be the son of that life of the universe, Vayu, born in the womb of Kesharyu. Tudd meg, hogy Vájú, az univerzum életének fia vagyok, és Késári lényéből látta meg a napvilágot. I am the monkey named Hanuman, whom you mentioned earlier. Hanumannak hívnak, akit az előbb emlegettél. As Bhima listened in amazement, Hanuman told him in brief the famous story of the Ramayana, which the Pandava already knew well. Hanuman akkor röviden összefoglalta a Rámájára híres történetét, amit a Pándava már jól ismert. When Hanuman finished speaking, tears fell from Bhima's eyes, and he fell to the ground to offer his obeisances. Bhima ámulattal hallgatta, és a végére könnyek szöktek a szemébe, majd nagy hódolattal a földre borult Hanuman előtt. Rising up again, he spoke joyfully to the monkey chief. Aztán lelkendezve így szólt a majomvezérhez. No one is more fortunate than me, for I have seen my famous and powerful brother. Minő szerencsé, hogy találkozhatom bátyámmal, akit messze földön ismernek páratlan erejéről. O great one, I have only one desire. Please show me the form with which you jumped over the ocean. I shall then have full faith in your words. Ó, dicsőhős, egyetlen kívánságom van mindössze. Kérlek, mutasd meg azt az alakodat, amelyen átugrottad az óceánt.
Ha láthatnád, többé nem kételkednék a szavaidban. Hanuman replied, that form cannot be seen by you or anyone else. Hanuman így válaszol, azt a formát sem te, sem senki más nem láthatja. When I leapt over the ocean, things were quite different than they are now. Annak idején, amikor átugrottam az óceánt, a világ teljesen más volt, mint ma. It was a different age and everything was greater. Egy másik korban éltünk, ahol minden nagyobb és tökéletesebb volt. Now that Kali Yuga is about to begin, all things have diminished. Mára a Kali Yuga hajnalára minden kisebb és hitványabb lett. I can no longer display that gigantic form because every being must obey the dictates of time. Ma már nem tudom megmutatni gigantikus termetemet, mert rám is vonatkoznak az idő törvényei. I am no exception, therefore please do not ask me to reveal that form. Kérlek, ne is kívánt tőlem. So that point is this time, that is what is controlling all things. So time must always be considered. Tehát itt azt látjuk, hogy az idő ural mindent, ezért az időt mindig figyelembe kell venni. Because you have the time, the place, and the circumstance. So time is always something. Mert van az idő, a hely és a körülmény, tehát az időre mindig figyelni kell. Hearing Bhima Hanuman speak, Bhima became more curious to learn more from his ancient brother. Bhimát kíváncsivá tették Matuzsán nemikorú fivérének szavai, és ezért tovább faggatta. Please tell me, O Hanuman, what are the different manners and customs of each age? Ó Hanuman, kérlek, beszélj arról, milyen volt az erkölcs, milyen szokások uralkodtak a különböző korokban. You have been alive almost since the first age. How have people pursued religion, economic development, pleasure, and liberation in each of the ages? Te olyan öreg vagy, hogy kevés híján már az első virágkorszakban is éltél. Hogy tettek eleget az emberek a vallásossággal, az anyagi gyarapodással, az érzékkielégítéssel és a lélek szabadulásával kapcsolatos kötelességeiknek és vágyaiknak a különböző jugákban? So as you're reading and just going through, if there's any questions, you just raise your hand as it's going, but just keep it to the point. Hogyha, ahogy itt olvasunk, hogyha bárhol, bárkiben felmerül valami kérdés, akkor nyugodtan tegyétek fel a kezeteket, csak kapcsolódjon a kérdésre a témához. Azt szeretném kérdezni, hogy lehetséges, hogy egy ilyen transzcentális személyiségű Hanuman, mint a képességei a idő hatásánál degradálódnak. Maharaj, is it possible that for such a great personality as Hanuman, that his abilities have degraded throughout time? How can such a great person be affected? I'm just saying you need to say it. Tehát hogyan lehetséges, hogy egy olyan nagy személyiségnek, mint Prabhupád, az idő hatására, mint Hanuman, az idő hatására It's not that they're degraded, he just says according to time, then he must act accordingly. No, it means it hasn't, his power has not degraded, he just has to act according to the time. Tehát nem arról van szó, hogy az ő hatalma degradálódott, hanem egyszerűen az idő szerint kell cselekednie. So that means what he was discussing was Treta Yuga, but now they're the how you say, the twilight of Kali Yuga. Tehát a Tréta Yugáról, akkor a Tréta Yuga volt, és most a Kali Yuga hajnalán vagyunk. So that means you're dealing with something as each age goes, everything decreases by 10. Tehát a korokban, ahogy megyünk előre a korokban, minden 10-egyére csökken. So that would mean he would have been 100 times bigger. Ez azt jelenti, hogy 100-szor ekkora lett volna. Then he grew to a bigger size to jump to Lanka. És ebből a méretből nőtt még hatalmasabbra, hogy átugorjon So Lankára. that would be thousands of times bigger. Tehát ez sok ezerszerese lett volna a mostani méretének. Would you be able to walk around? Lenne hely még, hol lenned. So what's more important? To be able to interact with people, or to just walk around like, King Kong or Godzilla, Tehát mi a fontosabb, hogy tudjál kapcsolatot teremteni emberekkel, vagy úgy mászkál körbe, mint a King Kong vagy Godzilla? Right. That's the problem is of course if you would get the rights over the franchise that might be okay, but then the problem is you wouldn't be able to go to the premiere. Mi ez a franchise? Sorozat? Franchise. Hogyha megkapod a franchise-ot, az jó, de nem biztos, hogy el tudsz menni a premierre. Right? That makes sense. So that means
he acts according to the size of people in that age. Vagyis egyszerűen csak arról van szó, hogy ő ennek a kornak az emberei szerint viselkedik, vagy cselekszik. So they're smaller, so he's smaller. Tehát mivel ő kisebbek, ő is kisebb. His interaction, relationships is more important than just walking around and being very big. Mert a kapcsolata sokkal fontosabb annál, hogy az ember hatalmas legyen és úgy járkáljon körbe. You understand? Yes. És akkor, amikor Mucsukunda megjelent, akkor úgy is voltam, hogy egész kicsik voltak a fák, ő neki nem volt ez a hatalmas mérete, hogy akkor rá hogyan vonatkoztak ezeket. In the Bhagavatam we read that when Muchukunda appeared, then he was so huge and the trees were very tiny beside him, so how did this apply to him? Tehát amikor Muchukunda megjelent, akkor azt olvasjuk a Bhagavatamban, hogy nagyon hatalmas volt, és a fák nagyon kicsik voltak hozzá képest, tehát akkor ez hogyan érvényesül rá? So he just went north up into the Himalayas where everything's bigger. Ő elment északra a Himalájákba, ahol minden hatalmasabb. That makes sense. He was just a king. Érthető? Tehát ő egy király volt. That makes sense. Ez érthető? So Hanuman has mystic powers so he can adjust and he can do these things. Muchukunda doesn't. Hanumánnak misztikus képességei vannak, és ezért ő képes erre, de Muchukunda nem. Right? Muchukunda is a king. He was fighting for the demigods. Then he was very tired from that. He asked if he could sleep nice. Muchukunda egy király volt, aki a félistenekért harcolt, és aztán nagyon elfáradt, és az volt a kérés, hogy hadd tudjon így nagyot aludni. So he slept through and he's in the next stage. Tehát átaludt annyi időt, hogy a következő korszakban ébredt fel. Does that make sense? Ez érthető? You know, long nap. És hosszú pihenő. Right? So therefore he can't do anything about his size, so he just goes north into the Himalayas because the Himalayas are very big. És amikor fölébred, akkor nem tud mit kezdeni a saját méretével, úgyhogy elmegy a Himalájákba, mert ott minden nagyon nagy. Right? Does that make sense? Yeah. And besides, it was too early, so films weren't in vogue, so. És amúgy nagyon korán volt, még nem találták fel a filmeket, úgyhogy nem működött volna. Azt szeretném kérdezni, hogy miért van szükség arra, hogy ma akkor ezeket az állatokat megölje, hogy csak szórakozás voltak, és hogy akkor ez így helyes volt. Why was there a need for Bhima to kill these animals, and if he did it just out of entertainment, then was that a correct thing to do? There's the element of his enthusiasm. Itt a lelkesedésének az eleméről van szó. Right? If you're as strong as 10,000 elephants, then one elephant isn't something so special. Ha olyan erős vagy, mint 10 000 elefánt, akkor egy elefánt nem egy olyan különleges dolog. But because of his position, his liberated position, therefore these animals would benefit. De mivel ő felszabadult élethelyzetben volt, ezért ez ezeknek az állatoknak a hasznára vált. Right? But even if they benefit, still Hanuman, who is also a set personality, De még ha hasznukra válik, akkor is Hanuman, aki szintén egy ilyen személyiség, Hanuman's pointing out as a human, you're supposed to set the proper standard. Hanuman rámutat arra, hogy mivel emberi formában vagy, ezért megfelelő példát kell mutatnod. Because as a normal thing, someone who's liberated wouldn't act in this way. Mert egy felszabadult személy közönséges helyzetben nem viselkedne így. So it means he could, but generally one doesn't, because whatever the great personality does, the others will follow. Vagyis ő megteheti, de ugyanakkor általában nem tenné meg, mert bármit is tegyen egy nagy egyéniség, mások követik azt. Because it's a problem for the reaction you'll get, but he won't get any reaction, but someone who isn't getting a reaction generally doesn't get involved in the material. Mert a probléma az, hogy a cselekedeteknek vannak visszahatásai. Hogyha valaki nem kap visszahatást, akkor általában nem is foglalkozik anyagi dolgokkal. Does that make sense?
Next time you go to the forest, don't pick up any elephants and throw them at Szóval, hogyha legközelebb elmész az erdőbe, akkor ne kapd fel elefántokat, és ne vágd őket más elefántokhoz. Control yourself. Fogd vissza magad. Azt szeretném kérdezni, hogy mihez köthető a Kali Yuga kezdete? Én úgy értettem, hogy Pariksit Maharaj idejében kezdődött, aki 2000 generációval később. How can we define when the Kali Yuga starts? Because so far my understanding was that the Kali Yuga starts with Pariksit Maharaj, and he's 2 generations later in the story. It says now the Kali Yuga is about to begin. Itt úgy hangzik szó szerint, hogy a Kali Yuga most fog elkezdődni. Okay. For a 4-year-old, how long is a year? Egy 4 éves gyerek számára milyen hosszú ideig tart egy év? It's like forever. Ez az örökkévalóság It's számára. 25% of their life. Mert ez az életének a 25%-a. But if someone's 50 or 60, 1 year doesn't really mean anything. De hogyha valaki 50 vagy 60 éves, akkor egy év már nem jelent olyan sokat. You understand? So Hanuman, who's been there from 2 ages earlier, Tehát Hanuman számára, aki már 2 korszakkal korábban óta ott van, 2 human generations, that's not a lot of time. számára 2 emberi generáció nem egy hosszú idő. Right? So therefore, Kali Yuga is about to begin because things fade. The Kali Yuga is there. When it starts, that means there's already, you have the Sandhis before and these twilights before and after. Tehát itt arról van szó, hogy amikor elkezdődik a kor, akkor vannak a szandják, vagyis van a hajnala annak a kornak, előtte és utána. So that means how long is the Yuga? Then a tenth of that is the twilight. Tehát attól függően, hogy milyen hosszú az a yuga, annak az 1/10 része ez a bevezető időszak. Right. So for Kali Yuga to start means the twilight of the Kali Yuga before and the twilight at the end of the Dwapara Yuga are already running. Tehát ez azt jelenti, hogy a Kali Yuga megkezdése előtt a Kali Yuga hajnala, vagy a Dwapara Yuga alkonyata, az folyamatban van. Right. So already the effects are coming into place. Tehát a hatások már megjelennek. Does that make sense? So it's just like, let's say, it's in the evening, you know, and the sun is gone, but it's still bright out, and I say it's almost night. Tehát, hogyha este mondjuk már lement a nap, de még világos van, és azt mondom, hogy már majdnem itt az éjszaka, Would I be correct? akkor helytálló, amit mondok. So you just have to see the time frame. Tehát csak azt kell nézni, hogy milyen idő perspektívában teszik itt. Okay. Ezért itt. Maharaj, én azt szeretném kérdezni, hallottuk, hogy nem feltétlenül az a kellemes, amit mondunk, hanem ahogy mondjuk. We have heard that it's not necessarily what we say is pleasant, but how we say it should be pleasant. És a szadásában is azt szoktuk hangsúlyozni, hogy sokszor fontosabb az, hogy hogyan, mint hogy mi. And in Sadhana we also emphasize that how is more important than what. És itt néha mégis azt látjuk, hogy nagy személyiség mindig agresszió, vagy erőszakosan beszélnek. So we see sometimes great personalities speaking aggressively or with great force. Milyen körülmények között megfelelő ez? Under which circumstances is that proper? So you want to know when you can yell at people. Hát azt akarod tudni, hogy mikor üvölthetsz az emberekkel, és mikor nem. No. Academic consideration. What was that last thing? It doesn't matter how, but what. Not what, but how. But how defines what. Az, hogy hogyan csinálsz valamit, ez meghatározza azt, amit csinálsz. If I take a orange and put it in and I squeeze the orange,
what will I get? Ha fogok egy narancsot és így kifacsarom, akkor mi lesz belőle? Okay, that's very general. Any specific kind of juice I'll get? Ez nagyon általános. Milyen fajta juice lesz? Nincs. Orange, okay. So then to say it doesn't matter what but how, or how but what, the point is what you do defines, how you do something also defines what you get. Tehát amikor ez a kérdés, hogy hogyan, mit, vagy mit, hogyan, akkor ahogy csinálsz valamit, ez azt is meghatározza, hogy milyen eredményt fogsz kapni. Okay, let us take this orange again. Vegyük újra ezt a narancsot. I'm going to create a confusion. It's not a trick question. Valami zavart kell tenni, ez nem egy ilyen becsapós kérdés. Okay, now we can take it and squeeze it. Tehát megfoghatjuk, kifacsarhatjuk. And we will get. És mit kapunk? Orange juice. Oh, now he's being very specific. Okay. Nagyon konkrét vagy. And if we take a knife És ha fogunk egy kést, and we cut it, what will we get? és elvágjuk, akkor mit kapunk? What do we cut? I think we're still talking about the orange. As we were saying, it doesn't matter what we're doing, it's how we're doing it. Ugye arról beszéltünk, hogy nem azt számít, hogy mit csinálunk, hanem hogy hogyan csináljuk. So now we take a knife and apply the knife with the sharp side towards the knife, putting pressure on the upper side, pressing towards the lower side, and there is something solid on the lower side of the orange. Tehát fogjuk ezt a narancsot, és a kést hozzáillesztjük úgy, hogy a késnek az éle van a narancs felé, és az éretlen része van felfelé, és nyomást gyakorolunk rá, és a narancs alá van támasztva, és fölülről lefelé mozdítjuk ezt a kést. What do we get? Mi lesz az eredmény? Orange slices. That's if you apply it many times. Ez akkor történik, hogy sokszor csinálod ezt. Two half oranges. Two half oranges. See, in logic, you have to stick with what you're dealing with. It means the context. If it's general, you get general results, specific results. A logika esetében nagyon fontos, hogy következetesen éljünk azzal, hogyha általános dologról van szó, akkor általános eredményt kapunk, hogyha konkrét dologról, akkor konkrét eredményt. Okay. Now, what if we take this orange in your hand and you throw it across the room? Mi történik, hogyha a kezedbe fedezed ezt a narancsot, és átdobod a szoba másik oldalára? Then what will you get? Akkor mi lesz? Okay, we don't want to strain your intellectual ability here. Nem akarjuk az intellektuális képességeiket. But you see that by dealing with the same orange in three different ways, you actually get three different results. De látod, hogyha ugyanazzal a narancsal 3 különböző módon bánsz, akkor 3 eltérő eredményt kapsz. So the point is it's not only what you're doing, then it's how you're doing it. Tehát nem csak arról van szó, hogy mit csinálsz, hanem arról is, hogy hogyan csinálod azt. In other words, don't get distracted by these sweet poetic words that people use in the social context to try to generate this sense of security and wellness when it won't actually accomplish what you're looking for. Tehát ne varázsoljanak el az általános embereknek a költői szavai, amelyek különböző dolgokat ígérgetnek, de tudod, hogy igazából nem fogod elérni általuk azt az eredményt, amit el akarnál érni. That makes sense. Ez érthető? Still he wants to know who we can yell at. De még mindig szeretnék tudni, hogy kire kiabálhatsz. The point is someone who's a dependent, who you're responsible for. Valaki, aki rajtad függ, akiért felelős vagy. If gentler methods don't work, then one can use a stronger Vele szemben, hogyha a szeríd megoldás, vagy a szeríd módszer nem működik, akkor használhat az ember erőteljesebbet.
But the only reason you can use it is not because you're the authority, it's because you're responsible. De ezt nem azért teheted meg, mert te vagy az autoritás, hanem azért, mert felelős vagy. Does that make sense? Because if it doesn't quite work, you're responsible to make it work, so then you have to make the adjustments in how you're dealing until it does work. Mert mivel te vagy a felelős, hogyha valami nem működik, akkor a te dolgod az, hogy úgy változzanak a dolgok, hogy működjön, vagyis hogy legyen eredmény. So therefore, even if you're authorized to use anger, you're only authorized to get a result done, and if you don't get the result, you're responsible to see that result happens. Therefore, you have to make the adjustment until it does. Tehát még hogyha fel is vagy jogosítva arra, hogy a dühöt használsz, hogyha nem kapod meg az eredményt, akkor úgy kell módosítanod a közelítést, hogy tehát addig kell változtatnod, ameddig meg nem kapod a megfelelő eredményt. Does that make sense? Ez érthető? In other words, only those situations that you're responsible to clean up the mess, then you can use it because you have to clean up the mess. Tehát, hogyha neked kell valamilyen fennforgást helyrehoznod, csak akkor vagy feljogosult arra, hogy helyrehozd ezt a felforgást, mert ez a te felelősséged. If you're not willing to clean up the mess, don't use it. Hogyha nem vagy hajlandó, hogy tehát a haragnak a következményét utána rendbe tedd, akkor ne használd. Ez érthető? The Vedic concept is that for every right there's an obligation. A védikus koncepció az az, hogy minden joghoz kapcsolódik egy kötelezettség. So this contemporary concept that I have my rights, but we don't discuss my obligations, that doesn't socially work. Ez a modern felfogás, hogy nekem vannak jogaim, de a kötelezettségeimről ne beszéljünk, ez társadalmilag nem működik. Rights and obligations go together. A jogok és a kötelezettségek összetartoznak. That makes sense. Ez érthető? Hanuman began with the Satyuga. At that time, every living being was self-realized and devoted to the Supreme Lord's service. Hanuman először a Szatya Jugáról beszélt. Akkoriban minden élőlény önmegvalósított volt, életét a legfelsőbb úr szolgálatának szentelte. With the onset of each successive age, however, everything diminishes and becomes more degraded. Később azonban kezdetét vette, és minden új korral egyre fokozódott a hanyatlás és a lealacsonyodás. Virtue, which was fully manifest in the first age, was diminished by a quarter in each successive age. Az erény, ami az első világkorszakban még a maga teljességében volt jelen, mindenkorban egynegyed résszel csökkent. By now, Hanuman explained, virtue and religion were 3/4 lost. Hanuman tovább magyarázta, hogy már az erényességnek és a vallásosságnak a 3/4 része elveszett. By the end of Kali Yuga, it will have disappeared entirely. És a Kali Yuga végére semmi sem maradt belőle. Hanuman concluded, as the ages progress and virtue diminishes, so the nature and abilities of men undergo diminishment. Az idő múlásával és az erény háttérbe szorulásával az ember egyre inkább lealacsonyodik, képességei fokozatosan elenyésznek, magyarázta Hanuman. Everything becomes inauspicious. Minden egyre kedvezőtlenebbé Even válik. the performance of religious acts in this last age produces contrary results. Ebben az utolsó világkorszakban még a vallásos tettek is ellentétes hatást váltanak ki, mint How régen. then can I show the form with which I left over the great ocean? Hogyan is várhatod ezek után, hogy megmutassam neked azt a formámat, amelyben képes voltam átugrani egy egész óceánt? And even if I could, why should a wise man such as yourself ask to see something so unnecessary? De még ha meg is tudnám tenni, miért akarná egy hozzád hasonló bölcsember haszontalanságok nézegetésével tölteni az idejét? So you've heard about it. You should appreciate it. Hallottál róla, értékeled. But Bhima was insistent. Bhima azonban nem tágított. He sensed that Hanuman was able to show his most powerful form despite his reluctance. Sejtette, hogy Hanuman, ha nagyon akarja, magára tudja ölteni leghatalmasabb alakját. The Pandava greatly desired to see it, and he declared that he would not leave until he was satisfied. A Pándava minden vágya az volt, hogy láthassa azt, és kijelentette, hogy addig itt marad, amíg ez meg nem történik. Because now he's not dealing with just any powerful personality, he's dealing with his own brother. Most már nem csak egy bármilyen hatalmas személyiség áll előtte, hanem a saját testvéréről van szó. And being someone who is
liked showing prowess and power, then something like this would be very interesting to Bhima. És egy olyan személy számára, aki nagyon szereti a hatalomnak és az erőnek a megnyilvánulását, ez egy nagyon érdekes dolog. At last the monkey chief relented, telling Bhima to stand back. Hanuman rose up from his resting place and expanded his body to massive proportions. A majom végül beadta a derekát. Megkérte Bhimát, hogy álljon arrébb, felállt és hatalmassá növelte testét. He covered all sides and towered above Bhima, looking like a second Vindhya mountain. Kitöltötte az egész egy eget, és úgy tornyosult az ifjú fölé, mint egy második Vindhya hegy. In a voice which resounded through the forest, he spoke to the awestruck Pandava. Ekkor mennydörgő hangon így szólt a megdöbbent Pándavához. O Bhima, this is the extent to which you are able to see my form. I could go on expanding myself almost without limit. My size and power increase amid foes according to their strength. Rama's devoted servants Ó Bhima, can never be overcome by any enemy. Ó Bhima, ha még ennél is nagyobbra nőnék, azt már nem tudnád érzékelni. Pedig meg tudnám tenni, hiszen kiterjedésemnek alig van határa. Méretem és erő mindig akkorára nő, amekkorára ahhoz kell, hogy fel tudjam venni a harcot az ellenségeimmel. Ráma odaadó szolgáját semmilyen ellenség nem győzheti le. Because bigger than this, one won't be physically able to see, or bigger than this, it also becomes more and more powerful. Ha ennél hatalmasabb lenne Hanuman, akkor már nem lehetne látni, és minél hatalmasabb, annál erősebb is. So he's just showing his strength. I mean, his size, the strength and everything else, and that was according to the enemy. Megmutatja a méretét, és elmondja, hogy az ereje az ellenség erejéhez igazodik. Right, so here it's a matter of also is that confidence in the Lord's prowess. Tehát itt felmerül ez a gondolat is, hogy bízni az Úr erejében. By the Lord's grace they have such prowess, and they're able to use it in the Lord's service. Az Úr kegyéből van valakinek ereje, és az Úr szolgálatában tudja használni ezt az erőt. So it's not pride. Tehát nem büszkeségről van szó. Bhima felt his hair standing erect. Bhímának meghűlt a vér az elejében. Dropping to his knees, he said, O Lord, O greatly mighty one, I've seen your form to my satisfaction. You resemble the Mainaka mountain. Térdre rögött, és alázatosan így szólt Hanumánhoz. Ó nagy úr, ó hatalmas hős, kegyedből láthattam a roppant formádat, és az elmém megnyugodott. Valóban akkora vagy, mint a Majnáka hegy. As you are able to show such power, how was it that Ram had to exert himself to fight with Ravana? De hadd kérdezzek valamit, hogy lehet az, hogy Rámának személyesen kellett megvívnia Rávanával? With you by his side, what need was there for him to do battle with that Rakshasa? Mi szükség volt arra, hogy ő is felvegye a harcot, amikor ott voltál te? It seems to me that you could have immediately and single-handedly crushed Lanka with all its warriors, elephants, and chariots. Szerintem te félkézzel is elbántál volna a Ráksaszával, minden démonnal, elefántjával és szekerével egyetemben, és egymagad pillanatok alatt porig romboltad volna egész Lankát. Hanuman returned to his normal size and replied solemnly. Hanumán a korábbi méretére zsugorodott össze, és méltóság teljesen így felelt. O mighty armed descendant of Bharata, it is exactly as you say. Ó, Bharata erőskarú leszármazottja, pontosan úgy van, ahogy mondod. That wretched Ravana was no match for me. Az a nyomorult Rávana semmiféle kihívást nem jelentett nekem. But if I had slain him, then the glory of Dasarath's son would have been obscured. De ha magam mészároltam volna le, azzal csak elhomályosítottam volna Dasarata fiának dicsőségét. By killing the king of the demons and rescuing Sita, my Lord Ram has re-established his fame and glory among men. Így viszont a démonok királyának megölésével és Szita megmentésével az Úr álma dicsőségének híre bejárta az egész világot. It means God's always glorious. Isten mindig dicsőséges. But for mankind to benefit from the Lord's glory, they have to appreciate. De ahhoz, hogy az emberiségnek a hasznára váljon az Úr dicsősége, ahhoz értékelnie kell, azt meg kell becsülnie. So if the Lord does something glorious, then people will attribute that to him. Hogyha az Úr valamilyen dicsőséges tettet hajt végre, akkor az emberek ezt tehát úgy tekintik, hogy ezt ő csinálta. But God is still special
whether he does something that impresses the common person or not. Isten különleges függetlenül attól, hogy lenyűgöz-e bennünket vagy sem, mármint közönséges személyeket. Ez érthető? So, we can take a small break here for a few minutes. Tartunk egy pár perces szünetet, és akkor folytatjuk.